következő előadás címe természetjog és közgazdaságtan. So I'm very pleased to be here again in Corvinus. It's not the first time I've been here, and every time I've been here it's been a very enriching and interesting experience. So I'm very happy to be back. Nagyon örülök, hogy ismét itt lehetek a Corvinuson. Nem ez az első alkalom, hogy itt vagyok, és minden egyes alkalommal, amikor itt lehetek, ez egy lelket gazdagító és örömteli, érdekes tapasztalat számomra. Last year I talked about corporate social responsibility, which I think is a bit more normal topic to talk about in an economics university. Tavaly a vállalatok társadalmi felelősségéről beszéltem. Azt gondolom, hogy ez egy jobban ismert téma, a közgazdasági egyetemre járókhoz egy közelebb álló téma. This time I try something a little bit more ambitious, to talk about natural law and economics with you, but I hope that those of you who were at the talk last year will see some connection between the two talks. Most kicsit ambiciózusabb célt tűztem ki magam elé, tehát a természetjog és a közgazdaságtan kapcsolatáról fogok beszélni, de azt elmondhatom, hogy akik tavaly hallották az előadásomat, azok fel fognak fedezni a kettő között összefüggéseket. So first of all, why deal with this topic? Tehát először is miért foglalkozunk ezzel a kérdéssel? So we could say a number of things, but I choose three possible reasons for dealing with this topic here. Számos okot felsorolhatnánk itt, én ezek közül 3-at emeltem ki ezen a dián. The first one is that we're in the middle of a crisis. We all know this very clearly, and it's a sensible thing to do in the midst of the crisis to expand as much as possible the possible ideas we can draw on to help us resolve the crisis. Az első az az, hogy egy válság kellős közepén vagyunk, és az ember mit tegyen egy válság közepén, minél inkább kinyitja a horizontját, a szemhatárát, hogy beengedjen minél többfajta gondolatot, eszmét, ötletet, hogy hogyan lehetne ebből a válságból kilábalni. So we saw this morning in Professor Damagni's talk already about the possibilities that civil economics offers us. I would say that natural law thinking is another resource for us to draw on. Ma reggeli előadásában a könyvbemutatón Damagni professzor elmondta, hogy a civil közgazdaságtan milyen segítséget nyújthat nekünk ebben a gondolkodási folyamatban. Én pedig szeretnék egy másik megközelítési módot, vagy egy másik eszköztárat most bemutatni, ez pedig a természetjog. A second important point is that in the philosophy of law, which is probably the nearest subject area to philosophy of economics, which, as you will know better than I, is a much less developed than philosophy of law, natural law thinking has been very important. A másik ilyen tényező az az, hogy a természetjogról történő gondolkodás, a jogfilozófia az eléggé hasonló egyébként a gazdaságfilozófiához. Tehát a jogfilozófia területén a természetjog elég sok mindent tett már le az asztalra, tehát nagymértékben hozzájárult a jogfilozófia fejlődéséhez. Sorry about this last comment, it's not very clear. The last point is we need to deal with cooperation in social systems today, and natural law thinking can help us deal with this question. A harmadik dolog pedig az, kicsit nehezen érthető, ezért elnézést kérek. A harmadik dolog az az, hogy a vállalatokkal is foglalkoznunk kell ebben a gondolkodási folyamatban, tehát a természetjog és a vállalatok kapcsolata is fontos tényező. Yesterday I spoke a lot more at Sapientia about why it's realistic to talk about natural law today. Those of you who are philosophers will know it's a very controversial term. But today I don't try to defend this choice. Today I just try to go straight in to put natural law together with economics. Tehát tegnap arról beszéltem, hogy miért kellene a természetjogról beszélnünk, és azok, akik jobban elmerültek ebben a témában, azok tudják, hogy ez mennyire ellentmondásos és sok tekintetben kérdőjelekkel terhes történet vagy témakör, de most nem akarok ezekről beszélni, hanem leszűkítem a témámat csak is a mai témánkra vagy kérdéskörünkre. The most important resource for this part of the talk is this book shown here, the cover of the book shown here. A legfontosabb, mondjuk így, hogy szellemi muníciót, az a bizonyos könyv, ami oldalra ki van vetítve, ott a jobb sorokban alul, ez a könyv nyújtja számunkra. It's the fourth volume of a 5-volume series. Ez egy 5 kötetből álló sorozatnak a 4. kötete. Produced by a Swiss Dominican called Arthur Fridolin Utz. Ez Fridolin Utz egy svájci származású dominikánus szerzetesnek a műve. He was a really important social philosopher who died in 2001.
Ő egy nagyon fontos társadalomfilozófus volt, aki 2001-ben hunyt el. And this 5-volume series on social ethics, of which the 4th volume is economic ethics, is in a way the final production of his long academic career. És azt mondhatjuk, hogy bizonyos szempontból az ő nagy tudományos munkásságának a csúcspontját és a zárókövét jelenti ez az 5 kötetes mű, amely szociáletikáról, tehát társadalometikáról szól, és azon belül ez a 4. kötet a gazdaságetika témakörében íródott. So I tried to reduce what is a really complex argument in this book into a few slides that we can deal with in 20 minutes. See how successful I can be. Okay? Megpróbálom ezt a nagyon bonyolult és nagyon összetett érvelési rendszert, amit ő 5 köteten keresztül taglal, egy kb. 20 perces előadásba belesűríteni, majd meglátjuk, hogy sikerül. So I think there are 3 main things I need to say first, and this slide has the first one. Tehát 3 fő fontos dolgot ki kell, hogy emeljek, ez a dia az első fontos dologról szól. The first point is that we have to abstract from the concrete situation that we are in. Az első pont az első ilyen meglátás, vagy kiemelt dolog, az, hogy ha gondolkodni akarunk, akkor el kell vonatkoztatnunk mindig az adott konkrét helyzetektől. We need to begin with empirical data, as this first line of this quote from the book gives us. The moral philosopher thus begins with an empirical analysis. We start there. Kétségtelen, hogy tapasztalati tényekből kell kiindulnunk, mint ahogy ott az idézet, az angol nyelvű idézetnek az első sora is mondja, tehát empirikus elemzésből kell kiindulnunk. But then he should make a second step, as Ut says. He tries to assess how the goal of an action fits within the framework of the overall sense of human life. De aztán meg kell tennünk egy második lépést is, nevezetesen, hogy felmérjük, vagy megfogalmazzuk azt, hogy egy cselekedetnek a célja hogyan illeszkedik bele az egész emberi életnek az általános értelmébe vagy céljába. We could perhaps say that this is one of the ways of characterizing the weakness of liberalism. Azt is mondhatjuk, hogy tulajdonképpen ez egyfajta megfogalmazása annak, hogy mi a gyengesége a liberalizmusnak. As Professor Terme was saying, it's good at producing some goods, but not all goods. Private and public goods, but not relational and common goods. Tehát ahogyan Zamanyi professzor is említette, megfogalmazódik az, hogy milyen jó az, hogy különböző javakat állítunk elő, magánjavakat, közjavakat, viszont egyúttal elmarad a közösségi javaknak, illetve a kapcsolati javaknak a generálása vagy előhozása. In other words, it's not evaluating economic actions in this framework of the overall sense of human life. Más szóval ez azt jelenti, hogy a gazdasági tevékenységet nem a már említett, ott a dián második sorban említett emberi általános céloknak a keretrendszerében értelmezzük. Tehát a gazdasági tevékenységnek nincs meg az a koordinátorrendszere. Only certain elements are considered important, and by excluding other elements you end up with a perverse result. You don't achieve what you want to achieve. Azáltal, hogy bizonyos dolgokat, elemeket kihagyunk az elemzésből, ezáltal, és csak bizonyos más elemeket hangsúlyozunk, lásd magánjavak, közjavak, és ugye a kapcsolati és közösségi javak kimaradnak, vagy alulhangsúlyozottak, ezáltal pont ellentétes eredményre fogunk jutni, mint amit eredetileg szerettünk volna elérni. So Utz continues. Here, the moral philosopher passes beyond the limits of the empirical, passes through the empirical, needs the empirical, but goes beyond the empirical and pushes towards the essential goals of man. Ezért mondja azt Utz, a könyvnek a szerzője, hogy bár az elemzőnek az empirikus adatokból kell kiindulnia, de túl kell ezen lépni, és azt kell néznie, hogy mik az ember alapvető és lényegi, természetéből fakadó céljai. And then he makes a very striking statement. He says, only in this way does the definition of an action stand squarely on real ground. És aztán egy melbevágó mondattal zárja le ezt a részt a szerző, aki azt mondja, hogy csak ezen a módon tudjuk a tevékenységeinknek vagy bármilyen akciónak a definícióját, meghatározását adni, csak ez a fajta definíció tud szilárd talajon állni. It seems strange to say we must abstract from empirical data to arrive at the real ground of our action. Furcsának tűnik, hogy először absztrahálnunk, elvonatkoztatnunk kell a tapasztalati tényektől, annak érdekében, hogy utána a tapasztalat és a szilárd talajon álló definícióhoz jussunk el a végén.
But I think we can see with this problem that we have with current economic thought that if we don't do this, if we don't try to take a bigger picture, an overall picture of what the goals of human life are, we tend to produce a wrong result, an unreal result, or a distorting result, not a good and realistic result. De pontosan a jelen gazdasági helyzet mutatja azt, hogy ha nem szélesítjük a horizontunkat, és nem lépünk egyen hátrább, és nem az egész képet akarjuk látni, akkor mindenféle rossz, félre sikerült, visszájára fordult eredményeket fogunk produkálni, tehát pontosan nem érjük el azt a célt, amit eredetileg kitűztünk magunk elé. Nevezetesen, hogy az ember számára egy jó gazdasági, szociális rendszert hozzunk létre. So all real historical circumstances have to be subjected to a more detached evaluation, an evaluation more based on what does it mean to be human in the more universal or general sense. Tehát a történelmi körülményektől el kell távolodnunk, és úgy kell értékelnünk azt, hogy az embernek mi a természete szerinti valódi célja. And in fact, he reinforces this point by underlining in the book that all great moral theories do this. They all abstract from the concrete circumstances. The social contract is an abstraction. The original position of rules is an abstraction. They all abstract to come to some general universalizable position. Ahogy a könyv is aláhúzza, az összes nagy erkölcsi elmélet, vagy erkölcsfilozófiai elmélet elvonatkoztatást használ. Tehát ide tartozik például a társadalmi szerződés koncepciója, vagy a John Rawls által említett eredeti helyzet, vagy eredeti pozícióknak a mondjuk így posztulálása, tehát feltételezése, és így tovább. Tehát mindegyik jelentős morálfilozófus valamilyen szinten, valamilyen mértékben elvonatkoztat annak érdekében, hogy univerzalizálható, egyetemesen megfogalmazható, az ember egyetemesen jellemző kijelentéseket tudjon tenni. So he says it's not a question whether we abstract or not. The question is how we do it. This is the important a question. kérdés tehát nem az, hogy kell-e elvonatkoztatnunk vagy sem, hanem azt, hogy ezt hogyan tegyük. Okay, this was the first point. So the second point now is the social nature of the human being. Ez volt tehát az első pont. A második pont az emberi lény társadalmi természete. And here he says some interesting things. The duty to cooperate is founded on the fact that there is one world that stands at the disposition of humanity as a whole. Tehát itt ennek a lényege az, hogy az együttműködés kötelessége az azon a tényen alapszik, hogy egy világunk van, amelyik az egész emberiség számára, mint egész számára áll rendelkezésre. Tehát egy közös világunk van. Ebből fakad az együttműködés kötelessége. The economy thus becomes a social economy, that is the cooperative use of material goods to satisfy the life and cultural goods of all. A gazdaság szférája tehát egy úgynevezett szociális gazdasági rendszerré válik ebben a keretben, vagy ebben a felfogásban, ami azt jelenti, hogy az anyagi javakat közösen, együttműködve használjuk fel annak érdekében, hogy mindenki életét és kulturális javát szolgáljuk ezekkel a materiális javakkal. So the interesting thing here about his thought is that the sense that we have a social aspect to the economy starts from his sense that we have one world that we must work within, and therefore by definition we must cooperate with each other towards our shared goals in this one shared world. Tehát az ő legfontosabb mondanivalója ebben az aspektusban az az, hogy van egy közös világunk, amelyben és amelynek az eszközeit közösen felhasználva együtt kell működnünk egymással, azért, hogy mindannyiunk közös javát szolgáljuk. És ez a szociális gazdasági rendszernek a lényege. So we can say that the first element of a truly human or ethical economy comes from the fact that it's based on a common good, which is first of all the one world that we all belong to, but then comes out of our working together for the achievement of our common goals as one human family. Tehát az etikus gazdaságnak a meghatározásában az első elem tehát az, hogy ez a közjónak, a közös jónak a fogalmából fakad, amely első megközelítésben nem más, mint ez a világ, amelyben mindannyian élünk, és amelynek az erőforrásait közösen használjuk. So the first thing we need to think about when we're thinking about the economy from a natural law perspective is that it should be covering the needs of all, not just the economically active, because hogyha a közjó szempontjából nézzük a gazdaságot, az első követelmény az az,
hogy mindenkinek a szükségleteit, nek a teljesítését, vagy szükségletet mit szoktak csinálni? Fedezni, kielégítésére, tehát mindenki szükségleteinek kielégítésére kell összpontosítania, nem csak a gazdaságilag aktívak esetében. And that secondly, it should allow the widest possible participation. És a második elem pedig az, hogy a lehető legszélesebb gazdasági részvételt biztosítsa az emberek számára. So this means both participation as people who create work, entrepreneurs, people who are managing and setting up businesses. Tehát ez egyrészt azokat jelenti, akik a munka lehetőségeket megteremtik, tehát a vállalkozók, a vállalatvezetők, azok, akik új cégeket hoznak, szervezeteket hoznak létre. And then also people who don't have the skills or don't have the possibility to set up their own businesses, that they should have the chance to be employed. So we should be tending towards full employment in our economy. Illetve más oldalról, vagy a másik csoportja az embereknek pedig az, akiknek nincs meg a lehetősége vagy a képessége arra, hogy saját cégeket hozzanak létre. Az ő számukra viszont a munkalehetőségeket kell biztosítani, tehát magyarán ez az elv a teljes foglalkoztatottság irányába mutat, tehát azt tűzi ki célként. I should say that in the book, Professor Utz discusses a lot liberal ideas about economics, also Keynesian and alternative ideas about economics, and he uses ideas from these different theories, but always towards this ultimate goal of an economy that's ordered towards the essential goals of human life, as we saw on the first slide. Azt lehet elmondanunk Utz professzor könyvéről, hogy számos közgazdasági irányvonal elméleteiből, illetve meglátásaiból vesz át dolgokat, tehát a keynesiánus, a liberális, az alternatív közgazdasági gondolkodás és így tovább más iskoláktól is vesz át dolgokat, de ezeket mindig annak az egy nagy célnak a szolgálatába állítja, amelyet az elején megfogalmaztunk, nevezetesen, hogy az embernek a természetéből fakadó célja és lényege micsoda. The question of economic freedom and initiative is very important in his thought, but it comes at the second stage. The first stage is the cooperation to the ultimate goals. Az ő megközelítésében a gazdasági szabadság, a vállalkozásra való készség és ennek lehetősége, ezek mind nagyon fontos dolgok, de ezek mindig másodikként jönnek be a képbe. Az első az mindig az, hogy közösen kell szervezetileg is munkálkodnunk az ember javán. So that the last stage is the question of sustainability in the economic system. A harmadik, utolsó ilyen pont, az pedig a gazdasági rendszernek a fenntarthatósága. And another way of saying this is that the common good, including the ecological system of which we are a part, comes before the individual good. Ez más szóval azt jelenti, hogy a közjó, amelyben beleértjük az ökológiai közjót is, tehát magyarán az ökológiai rendszernek a fenntarthatóságát, az mindig elsőbbséget élvez az egyéni, tehát a magán vagy egyéni jóval szemben. Providing for individual needs and providing the freedom for people to define what their needs could be in the market is important, but always has to be seen as part of this bigger vision, this sustainable relationship with the common good and the ecological order. Nagyon fontos természetesen, hogy az embereknek az egyéni szükségleteit kielégítsük, illetve hogy meghagyjuk nekik azt a szabadságot, hogy meghatározhassák, hogy nekik mik az igényeik, szükségleteik, de az nagyon fontos, hogy mindez alá van rendelve annak, hogy a nagy közösségi jó és a közjónak a keretein belül, illetve annak szolgálatában kell ennek történnie. Beleértve az ökológiai közjót is. So we can't come up with, as he says here, an a priori exhaustive list of human needs. We have to leave freedom to people to express their needs in the market. Tehát nem állíthatunk össze, hogy a szerző mondja egy a priori előzetes listát arról, hogy mik is az emberi szükségletek, hiszen ezt a szabadságot meg kell hagynunk az embereknek. But what we need is to ensure that there's a reasoning process going on, where people's needs are evaluated, as he says, always in a framework of all needs that refer to the perfection of man. Viszont az mindenképpen kötelességünk, hogy olyan viszonyokat teremtsünk, vagy olyan körülményeket, feltételeket teremtsünk,
amelyben közösen át tudjuk gondolni azt, hogy ezek a megfogalmazódó emberi szükségletek, ezek milyen viszonyban vannak az emberi tökéletesség felé haladás, vagy kiteljesedésnek az általános céljával. Tehát magyarán egy általános célrendszerben hogyan illeszkednek bele ezek az egyénileg meghatározott szükségletek. So we have these three basic starting points: the need to abstract, the social nature of the person, and the sustainability of the economic system. Itt van tehát a három alappillérünk. Az első az elvonatkoztatás szükségessége, a második az emberek szociális vagy társas természete, a harmadik pedig a gazdasági rendszer fenntarthatósága. So what he says then is that we need to find what he calls an economic order that allows us to respect these three basic elements. Tehát ami a teendőnk az az, hogy meg kell találnunk azt a gazdasági rendszert, amely lehetővé teszi, hogy ezt a három alappillért vagy alapelemet tiszteletben tudjuk tartani. And I'd like to read this last part because it's important what he says here. This economic order, as he says, is understood as an ordering of actions that are on principle not arbitrarily unified, thus not of a contractual nature, but that are oriented to a common good as established by social ethics. Tehát itt ezt az utolsó idézetet szeretném hangosan is felolvasni, mert nagyon fontos. Tehát arról van szó, hogy ez a gazdasági rend ez nem más, mint a cselekedetnek egy olyan rangsorolása, amely cselekedetek nem önkényesen vannak egy egységes rendszerbe besorolva, tehát ez azt jelenti, hogy nem szerződéses alapon döntjük el, a cselekedeteket hogyan ítéljük meg, hanem egyfajta társadalom etika által meghatározott közjó felé való irányultságunkban. Tehát magyarán a közjó kell, hogy meghatározza azt, hogy milyen módon soroljuk be, vagy kategorizáljuk az emberi cselekedeteket. Tehát nem önkényesen és valamifajta szerződés keretében kell, hogy mi ezeket eldöntsük, hanem egyfajta szociáletika keretében kell ezeket megítélni. Another way of saying this is to use a term that Professor Terme used yesterday in the lecture, that we need a kind of structure of good that helps to orient economic actors towards serving this overall common good, which is part of a social order as a whole. Ez más szóval azt jelenti, hogy Zamanyi professzor tegnapi megfogalmazását alkalmazza, hogy valamilyen módon az emberek javát, mint olyant, struktúráltan kell megfogalmaznunk. Tehát meg kell mondanunk, hogy az emberi közösség, meg az emberi egyének számára célul kitűzhető javaknak mi a rendje, mi a rendszer, mi az egymáshoz való viszonya. És ekkor tudjuk ezt a bizonyos a tevékenységek, illetve a célok rendszerét egy szociális etika alapján besorolni. Okay, let me go on and we might say a bit more about that as we go. Okay, so then a crucial issue in the economic order is the question of private property. Tehát a gazdasági rendben az igazán alapvető kérdés a magántulajdon kérdése. As you can see, he calls it the heart of the problem of the economic order. Ahogy láthatjuk is az idézetben, a közgazdasági rend, vagy a gazdasági rend központi problémája a magántulajdon. So, as Professor Terme is saying many times while he's been here, the market system is now the system that we use in economics. So the justification of private property is something all economic systems accept today. Tehát ahogy Zamanyi professzor is mondta, a magántulajdon az egy nagyon fontos dolog, és minden piacgazdasági elmélet elismeri ennek a létjogosultságát. But the way we think about private property and the way we justify it is very important. De nagyon fontos, hogy hogyan gondolkodunk a magántulajdonról, illetve milyen módon indokoljuk meg annak létjogosultságát. Because remember that we saw already in these three basic principles that the common good in a truly ethically natural law-based economic system comes before the individual good. Mert ahogy láttok itt az előbbi természetjogi fejtegetések során, a közjó az ebben a kontextusban mindig megelőzi az egyéni jót, tehát az egyénnek a javát. So we might say, well, how can we justify private property, which seems to be individualizing the resources of the earth between us, separating them off into little individualized pieces, and allowing certain people to monopolize the use of certain resources? It seems to go against the common good. Tehát, hogyha ez így van, hogyha elfogadjuk ezt a kiindulást, hogy a
közjó az megelőzi fontosságban a magánjót, akkor hogyan tudjuk alátámasztani a magánjavaknak a létjogosultságát, ha egyszer látjuk, hogy a magánjószágok afelé tendálnak, vagy ez az irányultságuk, vagy az embereknek a magánjavakhoz való viszonyában az jellemző sokszor, hogy ilyen kis egységekre bontják, elkülönítik egymástól, bizonyos emberek monopolizálják ezeket a magánjavakat, és így tovább. Most akkor hogy van ez összefüggésben a közjóval, illetve hogyan lehet alátámasztani ennek létjogosultságát? And this is where we need to add something to what we have seen so far. Tehát itt valami még egy meglátást, vagy még egy szempontot be kell hoznunk azokhoz képest, amit eddig mondtunk. What we can say is what we've seen so far is part of what we can call primary natural law. Amit eddig láttunk, azt más szóval úgy mondhatnánk, hogy elsődleges természetjog. It's the most profound level, the most important level of our thinking about natural law and economics. Ez a legalapvetőbb, legelsőbb szintje a természetjognak, amelynek keretében a gazdaságról gondolkodhatunk. It's also the most naturally intuitive level, what we have seen so far. Ez egyúttal a leginkább intuitív és leginkább természetes módon adódó szint, amelyen bármelyik ember tud gondolkodni. You might find this funny if I say that it's the most naturally intuitive if you have studied economics, because you might think, well, no, the most natural thing about economic system is competition and private property and maximizing profit, this kind of thing. Nos, azok, akik közgazdaságtan tanultak, azok meglepődhetnek ezen az állításomon, amikor azt mondom, hogy ez a leginkább természetes és leginkább intuitív módon történő gondolkodás, hiszen az, aki közgazdaságtannal foglalkozik, vagy foglalkozott, az azt gondolhatná, hogy a legtermészetesebb az az, hogy nem ilyen módon gondolkodunk, hanem magántulajdon, verseny, hatékonyság, és így tovább. But when I say most intuitive, I'm talking about the population as a whole, the 6 billion people who live on the world today, most of whom have never studied any economics. De én amikor arról beszélek, hogy természetes és intuitív módon történő belátás, akkor én az egész emberiségről beszélek, arról a, most szó szerint mondom, 6 milliárd emberről, akik ugye nem feltétlenül tanultak közgazdaságtant. If you went out on the street and asked a representative sample of the world's population, what would constitute a really good economy? What should make up a really good economy? I think you would find they will give you lots of answers, but there would be two parts of their answers that would be common across everybody, the vast majority of people. Ha kimennének önök az utcára és megkérdeznék az embereket így véletlenszerűen, hogy mit gondolnak arról, hogy egy jó gazdasági rendnek hogyan kellene kinéznie, milyen célokat kellene követnie, mindenféle válaszokat kapnának, de alapvetően két fontos tényező lenne az, ami megegyezne ezekben a válaszokban. The first part of the answer that would be common is that we have to respect our environment. We can't destroy ourselves and our planet with our economy. Az első az lenne, hogy egyszerűen nem hagyhatjuk figyelmen kívül a gazdasági tevékenységek során a környezetet. Tehát nem pusztíthatjuk el a gazdasági tevékenységgel azt a környezetet, amely a létfeltételeinket biztosítja. So we have to have a sustainable economy, one that has a fenntartható future. gazdaságra van szükségünk, amely a jövőre is tekintettel van. And the second element would be, if they were really thinking about what would be the ideal economy that would be the one we would really love to have, it would be the one in which everybody could participate in some way. Nobody was excluded. A másik fontos dolog pedig az, hogy ha megkérdeznénk az embereket, hogy mi lenne az a tényleg ideális gazdaság, amit úgy álmaikban elképzelnek, hogyha most valóra válhatna, akkor ezt mi jellemezné, akkor az emberek azt mondanák, hogy egy olyan gazdasági rend, amelyben mindenki kivétel nélkül részt tudna venni, és senki nem lenne kizárva. And so those are the two things that we've seen so far, a sustainable economy and one in which the maximum possibilities for participation are offered. És pontosan ezt láttuk eddig az előadásban, hogy ez a két dolog a legfontosabb, az egyik a fenntartható gazdaság, lásd ökológia és egyebek, egyenlőtlenségek eliminálása hasonlók, illetve a másik az, hogy minél szélesebb körű részvétel a gazdaságban. So that's what the tradition of thinking about natural law would say as the primary level of thinking about the economy. What everybody would say who doesn't know anything about economics, the kind of thing they would say if they were asked the question, what kind of economy would you like? Ezért mondom én azt, hogy eddig, amiről beszéltünk, ez az első szintje a természetjognak, amiben gyakorlatilag mindenki egyetértene, ha megkérdeznénk, hogy mi a gazdaság lényege és célja, vagy minek kellene lenni.
So this is the primary, most universalizable aspect of our thought with regard to the economy. Tehát a gazdasággal kapcsolatban ez az első és leginkább egyetemessé, univerzalizálhatóvá tehető meglátás vagy eszmeiség. But you as economists know this is not sufficient. This is not good enough to make a functioning, working, effective economy. De önök, mint közgazdászok, tudják, hogy ez nem elegendő ehhez, tehát ahhoz, hogy egy hatékonyan jól működő gazdaságot hozzunk létre, mindez kevés, tehát ehhez még kell valami. We need to say something more than this, something which is necessary in all economies that goes beyond this basic level. Tehát van valami olyan dolog, ami ezt az alapvető szintet meg kell, hogy haladja a gazdaságban. And that's what the tradition of thought, natural law thinking, would call secondary natural law. It comes out of a more technical knowledge about what we need to do to make a good economy. És itt jön be a képbe a második szintje a természetjognak, ami egyfajta technikai vagy szakmai tudásból fakad, azoknak a tudásából, akik tudják, hogy a gazdaság hogyan működik. And so it's at this secondary level that we recognize that we need private property to make an economy work properly. But it's private property for a more fundamental good. We need the private property to help us achieve the primary goals of the economy, which are sustainability and the widest possible participation for all. És ez a második szint ez nem más, mint az, vagy ez azt mondja ki, hogy szükségünk van, igenis szükségünk van a magánjavakra, de ennek a nagyobb jónak az érdekében, tehát annak a három dolognak a szolgálatában, amit eddig említettünk. Tehát ugye a minél nagyobb részvétel, illetve a fenntarthatóságnak a célja és az ember kiteljesedésének a célja. We can say that this secondary level of natural law is changeable. It isn't fixed in time. It depends on historical circumstances, depending on where we are in terms of our thinking, our practice. We need to evaluate our historical circumstances to find what we really need at this level. Tehát ez a második szintje a természetjognak, ez történelmileg meghatározott. Tehát ez nem egy univerzális, egyszer és mindenkorra adott dolog, ez mindig a körülményektől függ, mindig újra és újra kell fogalmaznunk, hogy mi a teendő. As he says here, the right to private property belongs to this second level of natural law, since it connects with the need to support individual initiative in the economy, which we only find in a second moment of our analysis. The primary level of natural law leads us to expect the common good comes before individual good. Tehát itt az idézetet akkor felolvasom. Tehát a magántulajdonhoz való jog, a természetjognak ehhez a második szintjéhez tartozik, mivel összekapcsolja azt a szükségletet, hogy támogatnunk kell az egyéni kezdeményezéseket a gazdaságban, amelyeket csak az elemzésünk második mozzanatában találunk meg. Ez az első szintje a természetjognak ahhoz a következtetéshez vezet el, hogy a közjó az mindig az egyéni jó elé kerül fontossági sorrendben. So I'd like to say two things about this. The first thing is that it seems like we have a bit of a contradiction here. On the one hand, we're saying the economy should work towards the common good of all. On the other hand, we're saying but property should be in private hands and we should give some priority to individual initiative. It seems contradictory. Itt ellentmondás látszik lenni. Ugye egyrészt azt mondjuk, hogy a közösség javát kell szolgálnia a gazdaságnak, másrészt viszont a magánjavak használati körébe utaljuk ennek szolgálatát, vagy ennek a megvalósítását, és az úgy tűnik, hogy az ellentmondásban van ez a két dolog egymással. Well, one way of trying to see this problem is to think about what we would really like to be as human beings, the kind of way of living that we aspire to, and where we are now, the kind of beings that we are now. Az egyik módja annak, ahogy ezt a problémát megközelíthetjük, az az, hogy mi, mint emberi lények, milyenek ki akarunk válni, tehát mi az az ideál, ami felé törekszünk, egyrészt, másrészt hol tartunk most éppen az úton. Because another way of thinking about the difference between primary and secondary natural law is to think about human beings as they could be at their fullest, at their best. Those are the human beings represented by the primary natural law. It's what we're aiming towards. It's the ideal that we're trying to achieve. Mert az elsődleges és a másodlagos természetjogi szint közötti különbséget úgy is megfogalmazhatjuk, hogy az elsődleges szint azt fejezi ki, hogy az ember ideális állapotában milyen kéne, hogy legyen. Mi az, ami felé törekszünk. Míg a második szint az az, hogy éppen hol tartunk konkrétan ezen az úton.
But in the meantime, we need to deal with real human beings, with their real weaknesses, their lack of capacity, their defects. We need to make an economic system, an economic order that can deal with human beings with the limitations that they have, that haven't reached yet their ideal. Tehát ugye egyrészt látjuk ezt a bizonyos ideális szintet, amifelé törekednünk kell, másrészt viszont azt is látnunk kell, hogy mindezt egy valós gazdaságban valós emberek próbálják meg elérni, akiknek hibáik vannak, gyengeségeik vannak, hiányosságaik vannak, tehát konkrét gazdasági feltételek között próbálják elérni ezt az ideális állapotot. So we need to keep both things in mind, a realistic economy that works for human beings who have all the kinds of limitations we know, but that is striving towards, helping us to move towards this much more deep, idealistic goal that we want to achieve. It gives us something to work towards. The economy that we have now is not the final word, it's a means to an end. Tehát a természetjognak ez a két szintje, ez abban segít számunkra, hogy egyrészt a valóságból tudjunk kiindulni, tehát hogy valós emberek, valós körülmények között hogyan bukdácsolnak és hogyan próbálják céljaikat elérni. Másrészt viszont ott van előttünk az a valós cél, amit valóban ki kell tűznünk magunk elé, egyénileg is és közösségileg is, társadalmilag is, és látnunk kell azt, hogy az a konkrét gazdasági rendszer, amiben élünk, az nem a végső szót mondja ki. Tehát a végső célunk, a végső irányultságunk az nyilván ez a bizonyos első szint. And then the second point I'd like to say about this is that if we think of private property in this way as a kind of a means to help us towards achieving the goals that we have at our ideal or primary level. A második dolog, amit hozzá szeretnék tenni, hogyha így tekintünk a magánjavakra, hogy ezek olyan eszközök, amelyek segítenek bennünket, hogy az elsődleges célunkat elérjük, vagy közelebb kerüljünk hozzá, then we much more easily justify tax systems and the idea that you should use your property for wider social objectives, not just for your own individual selfish needs. Ha így tekintünk a magánjavakra, mint ennek a nagy célnak a szolgálóira, akkor sokkal könnyebben tudunk olyan társadalmi intézkedéseket legitimálni vagy megindokolni, mint például az adórendszer, illetve értelmet kap az, vagy egyfajta iránymutatást kap az, hogy a magánjavainkat hogyan tudjuk felhasználni, és miért kell felhasználnunk a közösség java érdekében. Hogy ne csak a saját magunk használjuk őket, hanem a közösségnek, a közjavára is használjuk a magánjavainkat. And so this slide tries to synthesize the overall argument that Arthur Friedland makes. Ez a dia pedig megpróbálja összegezni azokat a meglátásokat, amit Arthur Friedland tett ebben a művében. If we want to have a really realistic economic ethics, he would say, we need to think about 3 levels. Okay. Hogyha valóban realista gazdasági etikát szeretnénk művelni vagy létrehozni, akkor 3 különböző szinten kell gondolkodnunk. So at the first level, we have, as he says here, the most general, most abstract as well, in the sense of being an ideal that we're trying to reach, but we can't get there. But it's important for us to have this ideal to try to work towards, the supreme norms to which we are trying to. Az első szint, tehát ezek a legáltalánosabb, leginkább elvont, ideális, mindenek fölött álló normák, amelyeket megpróbálunk elérni, bár mindig csak közelítjük őket. So at this level we have the 2 first points that we talked about. That the common good is prior to private good, and that we have need for access to work, or access to participation, perhaps we should say, for all people in the economy. Itt tehát ezek között a legfontosabb mindenek felett álló normák között ugye a már korábban említett 2 dolgot találjuk. Az egyik az az, hogy a magánjavakat megelőzi, vagy a magánszintnek a javát megelőzi a közjó, a köznek a java. A második pedig az, hogy minél szélesebb körű részvételt tudjunk biztosítani az embereknek a gazdaságban. But we know very well if we just stop at this level, we don't have any kind of functioning economy. We can't make a real economy work like this. So we need to go to second level. Hogyha megállunk ennél az első szintén, akkor még csak hogy úgy mondjam, a steril eszmetologatás szintjén vagyunk, tehát ezáltal még nem tudunk létrehozni egy valóban működő gazdaságot, tehát tovább kell lépnünk, konkretizálnunk kell, hogy mit is kell tennünk ennek érdekében. So here we deal with the concrete situation of human beings who are growing towards this level of one fulfillment, who are limited and sinful too, if we can use a religious way of thinking about human defects. A második szint tehát az, amikor az emberi lények konkrét helyzetével foglalkozunk,
akik a kiteljesedés felé próbálnak haladni, a maguk korlátaival, a maguk bűnös voltával, ahogy a vallásos gondolkodás tekint az emberre. Tehát ez meg a konkrét embernek a szintje. And it's at this level that we locate the importance of private property. We can't achieve the goals of level 1 without systems of private property. They are needed in order to help us gradually move towards the common good. Láthatjuk, már aki látja onnan hátulról, hogy a magántulajdont tehát erre a második szintre helyezzük. Tehát a magántulajdon az nagyon fontos annak érdekében, a magántulajdonnak a rendszere, hogy azt a bizonyos első szinten olvasható célt elérjük, hogy afelé fokozatosan el tudjunk jutni. Tehát ez az eszköze a magántulajdon ennek, az egyik eszköze. And then he argues that only in the light of these first two levels can we deal with lots of practical problems of business ethics, like how much should we pay people, what prices should we charge for our goods, what tax level should we have. These kinds of very practical, concrete questions. We can only really deal with them if we thought first about levels 1 and 2. Tehát láthatjuk azt, hogy ha olyan kérdésekkel akarunk foglalkozni, hogy milyen legyen az adórendszer, milyen legyen az ár, amit a termékeinkért elkérünk, stb. Tehát amikor ezekkel a gyakorlati kérdésekről akarunk jó döntést hozni, ezt csak úgy tudjuk megtenni, hogyha az első két szintet már átgondoltuk. Okay, I've used up my time now, so I should finish. I just want to show you this slide briefly because here it's a kind of a step process which goes through the 3 levels that we saw on the previous slide, but in terms of thinking through them. So step 1, step 2, step 3. Tehát most már itt a rendelkezésre álló idő végén csak gyorsan összefoglalnám, hogy akkor hogyan is gondolkodhatunk erről a 3 szintről, amit az előző dián láttunk. And I wanted to show it to you because he mentions here a few other elements we haven't mentioned before. Ezt most azért szeretném megmutatni, mert itt néhány olyan elem is előbukkan, amiről korábban nem beszéltem, bár a UC művében szerepelnek. And we can see that even at this level we have certain hopes, even you might say a certain level of idealism in his thinking. For instance, when he talks about the need for illuminated and responsible consumers. Tehát láthatjuk azt, hogy azért itt a második lépcsőben is az a második francia bekezdés egyfajta idealisztikus gondolkodásról vagy reményről tanúskodik, amikor azt mondja, hogy felvilágosult és felelős fogyasztókról, ügyfelekre kellene alapozni ezt a rendszert. Ez is egyfajta idealizmus. But of course here we should remember that no economy can be better than the people that make it up. A good economy needs good people within it as well. So this is a sensible point that he makes here. De ez egy nagyon fontos pont itt, hiszen tudjuk azt, hogy a gazdaság nem lesz, csak olyan jó lehet a gazdaság, mint amilyen jó emberekből áll. Tehát minél jobbak az emberek, annál jobb lesz a gazdaság is, ezért nagyon fontos, hogy ez a pont itt szerepeljen. Okay, and then the last slide here is just to sort of throw out a few ideas to you. They're really trying to get these points at various ways in which we see today a new combination of cooperation and competition in the economy, and maybe new kinds of ways of working towards that level 1 common good using level 2 competition and private enterprise. Tehát ezen a dián különböző eszközöket, iskolákat, gondolkodási módokat, alternatívákat soroltam itt fel, a teljesség igénye nélkül, ami azt mutatja, hogy milyen gondolatokat, eszméket, megoldásokat lehet felhasználni, sokféle egyéb is van természetesen, ezeket hogyan lehet kombinálni, hogyan gondolkodhatunk az együttműködés, illetve a verseny kapcsolatáról. Hogyha látjuk az első szintet, mint amiről beszéltünk, hogy az emberi közösség és az ökológiai rendszer közös javát szolgáljuk, akkor ennek a célnak a szolgálatában hogyan lehet különböző iskolákat, ilyen gondolkodási iskoláknak az eszközeit felhasználni. But just like Professor Tamani said, it's not possible to go too much into detail. This is just to give you some sense that we could go into more detail on the concrete questions. Today we can just open up the discussion. Tehát ahogy Zamanyi professzor is említette, most túlságosan rövid az idő ahhoz, hogy itt a részletekben is belemenjünk, de ez minden esetre ez a dia arra szolgál, hogy felnyissa a szemünket arra, hogy milyen sokféle eszköz, milyen sokféle irány van, amerre el lehetne indulni, amelyeknek az eszközeit, meglátásait fel lehetne használni.
I hope at least that we've just been able to see a little bit of how this natural law thinking proposed by someone like Professor Utz has some potential to help us deal with problems we must deal with today. Tehát remélem, hogy ez az előadás hozzájárult ahhoz, hogy az Utz professzor által felvetett természetjogi megközelítés is egyfajta alternatívát vagy megoldási lehetőséget mutasson, hogy tovább gondoljuk, hogy a korunk gazdasági társadalmi problémáit hogyan lehetne megoldani. Thank you very much. Köszönöm.